Ott egy kepa. Nagy szisnit. Akkor menj kepázni, csak vigyázz, hogyha mocsák közelébe jössz, akkor, akkor a vadisznok itt kinyílnak. Ja, nem érdekel. Ez a kepa nem fél. Majd fog. Hát tőled fél. Hú, de jó hangja van. Meglátta a Vinci-t. Ember, lassan 2017, és még mindig nem adtak ki egy nyitkézzel a frissítést ez a játékhoz, hogy az összes fal nevezhető legyen. Ne csak ez a hülye tölgy meg a barátja, a fehér. Ne csak barna is fehér legyen, a zöld is, legyen a vörösebb barna is. Bármelyiket létrehessen hozni a kertedbe, hogyha akarod. Nem igaz? Ez nem kívánságműsor. Az. Hát prémiumosak vagyunk. Akkor sem kívánság műsor. Mi megvettük állítólag a játékot. Akkor állítólag. Beszélj a Dévényi Tibi bácsival. Már aki megvette. Megvette. Kövel Micamong azt mondta, hogy aki játszott a játékot, az megkapja a prémium tagságot. Ez nem igaz. Akinek megvolt régebben a játék, az kapja meg. Pluszban még aki az ingyenes napon megszerezte, hogy kipróbálja, mert még 2014 tájéken volt egy kipróbálási időszak, amikor 24 óráig ki lehetett próbálni a játékot. Le is töltöttem, ki is próbáltam. Akadt, mint az állat, mert akkor még rég a HD 5450-es kártya volt. Kitöröltem a picsába, miután lejárt az ingyenesség. Aztán pedig ingyenessé vált, és csak akkor fedeztem fel, hogy a számlámon van 4600 coin. Meg tudok csinálni aranykardot. Na, és onnantól kezdve te boldog voltál. Hát, csak azt sem tudtam, hogy az aranykard csak azoknak jár, akinek meg volt a játék. Igen, azt se tudtad, hogy mit csinálj magaddal. Ó, annak tudtam. Csak ezt még mindig jobbnak találom, mint a Minecraftot, nem tudom miért. Jó van. Valamit kezdeni kéne. Van pár ötletem. Benne vagy, cicus? Remélem nem velem beszélgetsz. Az a bajom, hogy a pálya nem véletlenszerű. Most például felítom az Atlantis, benézem az Atlantis mappájába, hogy hogy néz ki az egész pálya, mert JPG-ben fenn van. A térkép, tudod? Hegység, menjünk a hegységbe. Itt a hegység. És úgy látszik, valahol meghaltam. Meghaltál. Nem úgy értem, nem most haltam meg, hanem valamikor ott a halálfej. De emlékszem, hogy ez valamiféle bugból maradt ott, mert fel lett szedve, de egy ilyen hülye netlag miatt ott maradt. Ne, zuhanj le! Jó van. Fel kell menni a hegy tetejére, onnan legjobb repülni. Ott elrepülhet az akár még a pálya másik végébe is. Szempont ezen a hegységen megy át a... Öcsém, ezek a legjobb kőlelő helyek. Néha úgy érzem magam, mint hogyha mondta, hogy resztel lennék. Repüljünk. Hegyek fölé lehet repülni.
Ha felmész egy hegytetőre, onnantól már hegyek fölött repülsz. Asztalot, az egy fensík. Repülök, de olyan értelmetlenül. Asztal! Egy fensík! Egy konkrétan olyan terület, ami egy ilyen hegylánc vesz körül. Tök jó néz ki. Itt az éjszaka. Nyomok egy selfit. Elszárfizod. Jó, ha nincsen felfedezve nálam. Nyomj egy selfit. De úgy, hogy egy valódi selfit, hogy a háttérben, a monitoron ott van a Creativeverse. Hátam mögötti terület nincsen felfedezve. Igen. És ott van egy leklémet terület, arra én elrepülök. Muszáj. Muszáj, meg akarom tudni, hogy mi van ott. Lehet, hogy ott lakik a robbantós csávó. Ott lakik a sötét nagyúr. Akkor meg tudtam nézni a robbantó nevét. Milyen Aznap ő robbantó? járt fent, hát aki szétrobbantotta az órámat. Ja, az nálad van. Aha, ezt nem is mondtad. Backlord. Mit mondtam, hogy szétrobbantották az órát? Én erre nem Szétbalmolták. emlékszek. Hát jó, nem robbantást mondtam, hanem balmolás, de tök mindegy. De hogy került az hozzád? Micsoda? Aki fölrobbantotta, belépett, vagy nem volt lezárva, vagy mi a fasz? Nem volt akkor lejelszava, azután jelszavaztam le a szerút. Csomag. Itt is kezdjem el gyűjteni. Vedd fel most, mit állt az neked. Semmit. Hát, hogyha találsz benne egy kéményt. Kémény. Nagyon kell. Van is benne kémény. Csak emlegetni kellett. Francba lezuhantam. Ráadásul veszélyzónába, fasza. Veszélyzónás. Ó, hát itt dobja ám az ajándékcsomagokat. Van olyan. Ezen a szeron úgy sincsenek gyűjtve. Ezen a szeron szerintem már egy fél éve nem jár senki. Azt a rat, még kettő ajándékcsomag. Vajon mi történt az emberekkel? Meg még kettő. Vigyázz óvatosan, mennyi járogassál, mert szerintem valaki egyenként kapodja az embereket. Ja igen, nyíródnak kifelé. És itt kapásból megvan az a recept, amit kevestél sokáig. Találtam itt egy tervrajzot. Valaki itt építeni akart valamit. Ó, ez is feltankolt vasból. 8 stack. Az igen. Jó plakát. Azt szerintem a Hunter hozta akarja megcsinálni, vagy nem. Milyen ház ez? Van benne sírkő, ez a Hunter hozja. Kinek a köve ez? Kutya pelus. Nem mi az. És megint egy ajándékcsomag. Ajándék shop ez. Így kekeckedsz, akkor én is keresek. Itt is van egy.
csak megtámadtak. Hallom, küzdesz. Szabad. Jó, hogy nem csapkodod a billentyűzetet. De az a szóval, hogy látja a csomagot, de... Nem, te ezt nem szedi fel, vagy mi? Nem kell bénázni. Oké, okay, én meghaltam. Úgyis meghalok, hogyha nem húzok el innen. Nem szerintem az ajándékcsomag nem ajánlja, hogy kinyissam. Megint egy bug. Nem, akkor az egy védett csomag. Te ez a prémiumos fel, ez a prémiumos ég volt, vagy ez a sima basic ég volt? Ez meg kell néznem. Ez a sima. Ez is faszán néz ki. Ide nem állítottam a prémiumot. Még egy csomagocska. Így az év végén úgy. Három tervrajz, fasza. Kettő. És egy kietlen terület. Mennyi tög van itt, basszus? És rögtön egy csomag, hát ilyet. Valami rohasokat leszpannoltak itt, mi a tökön van? Mit? Egy csomó veszélyes lény leszpannolt, az meg vannak itt vagy százan. Ja, hát körülöttem is vannak egy páram. Szegény disznaják nem tudnak lejönni onnan. Találtam egy tornyot. Én megtaláltam egy tavat. És korrupted eset. Korrupted fa. Ez a, ami szimplán csak úgy megjelent egy ilyen villám alakba. Aha. Na ez mindegyik szerben van olyan. Spannoló hiba. Ja, hogy magától spannolt ilyet. Igen, vagy a kezdőjátékosnak egy... Aki nem ismeri a pályát, az annak egy ilyen ismertető, hogy rejtvény, hogy talált ki mi ez. És miért csak ott találhatom. Általában, ahol ilyenek vannak, azok ott szokott lenni valami. Plusz tudsz a föld alatt. Most kezdjek el ásni lefelé? Nem tudom, hogy egyenesen lefelé-e. Annyit tudok, hogy a... csak nem kamu. Nem kamu. Az valamit jelen. Az egy szóval valamit jelen. Mondjuk passz, hogy mit. Én még sose ástam ott. Víz alatt. Aha, egy rohadt mély víz. Hát itt marha jó lenne áskálni. Megdögölnék az oxigén hiánytól. Hogyha víz van alatta, akkor inkább hagyja le. Veszélyes. Ez veszélyes mutat. Vagy merről jöttem? Hunflori, megnézem, hogy hol laksz. Be kell tárolni magam. Na én hol ébredek fel? Na. Nekem arra kell mennem. De ne itt szálltál, hogy szerencsétlen. Ha erre víz van. Ha most aktiváltad a bombát, beszavás. Ja. Téged így kéne lefényképezni a bombával együtt. Ne kísértsed a sorsodat. Hatóságok tudnak róla. Ha mindenki, nem kell ez hatóság engedi. Azon gondolkozom, hogy lehet, hogy a dobozába hagyom, de a doboza olyan ramaty állapotban van. Meghibás. Miért hibás? Nem tudom.
A bombának semmi baja, de a csomagolása olyan sérülések van, ami kínosan vagy szállítás közben sérült meg, vagy eleve a doboz aljáról kotalták elő, mert miután én megvettem a játékot, készlethiányt írtak ki, miután megjött végre. Pedig enged arra feltételezni, hogy már nem túlságosan barátságos a készletmennyiség. Ki is van írva a figyelmeztetésnek, hogy minél előbb szerez be, mert ez korlátozott példány számban van, csak. Szóval szemgyártanak minden nap. Már jövő évben majd újra. Majd fognak gyártani. Lesz annyi, hogy mindenkinek a füle jön ki. Fallout Anthology? Nem hiszem. Dehogy nem. Minden. Naikó! Ez az. Naikó területe, jó van. De ismerős. Ugyanaz a hülye levezető. Lépcsősen. Levegyünk egészen a izé szintig. Ez itt a láva szint. És még van még lejjebb is. Corrupted szint. Corrupted. Jó. Vagy és itt vagyunk. Ide gyógyulós víz, gyógyulós víz, je. Kelljen hazamennem. És gyógyulnom. Már most 30-a van, mi? Aha. Csak úgy repülnek a napok. Ja, holnap nem lesznek hitva voltok. Szóval akkor az az utolsó előtti nap. Anyád, te meg ki a faszom vagy? Azt a rohadt, ennyire kell dolgozni, ó! Hol az a rohadt teleport? Oh. Futás! Mit akartam? Nem tudom. Fú! Faszom. Anyád! Hát soha büdös picsával nem tudok így meggyógyulni. Ott mentél le. Nem itt mentem le, bent a házon belül. Ott is le lehet ugyanoda menni. Itt kinyolc. Ja. Na nekem ez kell. Nekem is. Na, mondjuk gyorsabb lenne, ha csinálnék egy bombába és egy virágból help potion. Van egy virágod? Biztos valahol van. Itt milyen kell? Van egy akármilyen... Akármilyen virág, izével. Itt van. Beletoltam a vízbe. Meg gomba. Mert nincs gombád, ilyen szerencsétlen te vagy. Tudok csinálni portit. Portit. Van még, aha. Csinál még portit, ki ez portit? Portit. Itt jön a... Te ki vagy bannolva? Kibannoltam a rákot. Na, az a helyzet, hogy... helyzet csináltam pótit. Pótit. Így az év végén. Végre. Tessék. Kapsz kettőt. És akkor most van póti. Hú, ezeket a ládákat újra le kéne rakni, hogy teljes... Mert így csökkentett láda a szám. Csökkentett a slot száma. Itt csak 24 a max. Hát hajrá! Na, nincs kedvem. Mindig ez a baj. Szia! Kiket hoztál? Megijedtem. Kinyitottam egy ajtót, nem? De nem kéne befosni, meg kinyitogatni. Hát nem tudtam, hogy mi van mögötte. Hát gondolhatod, hogy az spannoltati a lényeket ez a te. Hát jó, nem gondoltam, hogy spannoltató. Hát most már tudod. Igen. Mindegy, mert de... rád is jó, nem rám. Vagy nyugodtan elsétálkat itt.
Gyere vissza, nincsen semmi baj. Mit szerencsétlenkedsz? Ez rohadt jó. Jaj, most rábiszkul. Mennyit killottál, azt csak azt látom, hogy áll egy helyben. Tívesen. Itt van, ezeket kell kinyírni. Ezek adják a fogakat, tudod. Egy csajnál jobban szeretem, hogyha fogatlan. Úristen, ilyen tenyérni. Ez a kukac valami, én nem tudom elérni. Akkor ez a kukac itt nem létezik, ugye? Nem jövök, szervellagnak hívják, majd helyőre jön. Otikat felvetted? Ja nem, azért nem, mert ez valakinek a kedvence. A Spire-nek a kedvence, azért nem lehet kinyírni. Hát bazd meg Spire, milyen kell... Pofám leszakad. Ezt az ablakot meg akar venni, csokiból van, meg valami cukormázból. Jó van csoki cukormáz. Az a lényeg, hogy ezt most felvettem videóra mindent. Nyelje hangját. Mit? Hangját. Nyelje hangját. Nyelem a hangját. Mert már lenyelted a hangját. Lenyelt a hangját. Finom kis savanykás, igazam van? Ó, a jótékonysági szervezet csinált magának egy rendes házikót. Mindenki csinál a házat. Kamerikó, most csináltál egy rendes házikót régebben. Hát az itt már mióta egy... megvan. Isten. Hát jó van. Utoljára úgy emlékszem, hogy itt volt egy fal, ami rá volt írva, hogy vigyél, amit akarsz. Csak nem tudsz, mert nem vagy megengedve, hogy kinyisd a ládákat, hogy ő rálkod. Az a legjobb. Szóval, 4:17, oké, köszönjük. Szépen bezárom. Mondom, szépen az bezárom. Az sem most volt. Április. De régen volt. El is költözött, szinte üres a szobája. Költözött. Ez a... Pajté. Monty Python-i. Ki tudom nyitni a ládáit, mi van benne? Semmi. Hát ez sem volt is sokáig. Na, akkor... Szerintem itt a vége. Úgy, mint az évnek, úgy ennek. Ugye? Nagyjából. Le lehet ülni. Ó, gyere a papához. Te figyelj, engem egy dolog zavar. Az, hogy mi ez a sok békön. Meg valaki leutánozta a gyémánt nyerő módszeremet. Na, meg ez így be. Killer! A királyod előtt. A királyom bekaphatja. Én vagyok a király. Legyél! A király elé! Mire vered magad te, fattyú? Király elé! Járulj a király elé! Hogyha te vagy a király, akkor én vagyok a király elő. Nem. Hát nem játszunk. Miért? Trónok harcába elég sokáig vitte. Jézusom, ebben a házban meg lehet vakulni. Hát ennyi. Nem is mennyi gyémántja van? Szerintem ez gyémánt fétizsre van ennek a gyereknek. Hú, de messzi vagy. Nem vagyok én olyan messze. Te lusta. Lusta vagyok elmenni oda. Ó, ez egy csapda. Ó, de jó. Ja, hát erre is emlékszek, hogy gyémántból volt. Pálinkás, jó reggelt, neked is a be.
Egyetlen egy baj van, én itt csapdában vagyok. Hát Lejöttem szerintem és... jó helyen vagy úgy. Jó, hogyha így gondolod. Ez most só ittem, vagy mi a tök? Nem tudom, biztos tök. Ez só, nézd már mennyi só van itt. Az jó. Akkor megvan, valamelyik bomba sót csinál, nem? Nem. Nincs olyan, vagy ez csak természetesen alakul ki? Egyes helyeken például én sóval természetesen a kanyonnál találkoztam, a föld alatti vízforrás közelébe. Akkor gyere már ide, mert ezt nézd meg, mennyi só van itt. Jó van. Természetellenes ennyi. De lehet, hogy oda építkezett sóból. Ez nagyon durva só. Kinek a töröltén van? Killer. Ez nem csodálom. Akkor nem csodálod, hogy ennyi só van. Lehet, hogy ő csinálta. Én nekem is ez a gyanúm. Itt egy halál... Mert természetesen elcsinálni só, de nem annyit. Patrik. Mondja, hogy... Te merre vagy? Ott vagy a kanyonnál. Itt a kanyonnál, persze. Jó, várjál. Megadom a szárnyakkal. Ó, kibasszom a gyerekkel. Szárnyakkal ki tudok innen jönni. Yes. Lejjebb kéne venni a grafikát, akkor nem világítanának ezek a vackok. Hú, tényleg kimondtam? Na. Kimondtad. Hátad meg. Ez a baj, hogy kimondtad. Sokszor kimondasz. Kérlek, lassan ezt a gyerek csinálta. Nézd meg! Én nézem. És tudnék ásni, akkor megmondanám neked, de... Nem tudsz ásni. Hát nem, hát le vannak foglalva az itteni területek. Két hülye. Ez a... Jó reggelt. Na. Ez a eléggé nagy a map. Építkezz máshol téma, ez néha idegesítő, főleg, hogyha mi vagyunk az adminok, és nem nagyon tűrjük. Még olyan csóró, hogy a bányászok kövekből építette a házát, nem pedig csinálból. Az még mi a tököm? Az csak egy olyan valami. Hát valaki kísérletezni akar, de nem az a jó fajta kísérlet. Valaki úgy gondolta, hogy itt jó építkezni. Killer, csak ugyan. Milyen szemetet használt? Tower. Reaktív. Sokat kell itt. Sokat kell itt építkezni. Sokat kell építkezni, nem csak építkezni, leszedni földet. Igen. Régi szép idők. Igen, valakinek ez kedvenc mániája volt, földet szedni. Nem tudom, ki lehet az. Én se tudom. A múlt. A múltban leledzik. Spanoltam, ez nagyon jó. Na, egy faszak is tengerpartára voltam, megnézzük, hogy hova vezet. Ó! Valaki beleköltözött a domba. És nincsen levédve. Mi? Ó, de stílusos! Ja, már értem. Oké. Okay. Tudod, van az exkavátor. Már bette, szerencsétlen. Stílusos exkavátor. Jó, vannak cuccok, de nem bántjuk őket. Nem bántjuk. Nem hiszem, mire emlékeztet ez a hely? Medi. Itt van Medi. Látod a kicsi Medit? Igen.
De nem róla beszélek, hanem... Hanem micsoda, mit emlékeztet? Ezt a lyukot egy eszkavátor csinálta. És? Semmi, csak ha valaki szeret eszkavátorozni, akkor ő eszkavátor lyukába él. Meg is halt. Öcsém! Vassal halt meg. Köszönöm. Ez most Niki. Most ez le van foglalva, vagy mi van? Nincsen lefoglalva. Ja, csak egy simán. Itt van, én mondtam, valamilyen robbantó eszköz használt, vagy a tököm tudja, de a teteje lyukas, mint a svájci sajt. Jó van. Az a kis lépcső is van. Nézzük meg, hol vezet ez a teleport. Vagy ez az esztétikus lyuk a hegy oldalába. Ennek mi a neve? Te is látod? Meg csak Niki a neve. Nem látom. A hegy oldalában egy esztétikus lyuk, szép kerek. Ja, látom. Mi van ott valami? Nem tudom, de gyanúsan jól néz ki. Ja. Ez meg... Nem tudom, hol vezet. Az Isten háta mögé. Medi. A Medié. Ott is meghalt valaki. Remélem, nem Medivil. Vagy csak le van helyezve. Átmentél. Át, sehová se vezet. Ja, ennyire sehová. Nem, nekem elsindul. A kódja Tonslam meg... Látom. Szaloma. Jó, lényegtelen most. Van egy kettő halottas volna. Aktívoskodott itt valaki. Az a helyzet, hogy szerintem a több hónapja mi vagyunk az elsők, akik ide feljöttek. Így van. Már lejárt az ideje azért. Ez még tavasszal ment. Azok jöttek, akik a Minecraftot szeretik. Hát ez a baj sokan. Ez most visszajöttünk ide, vagy ez egy másik hely? Ez másik hely. Egy másik hely, és ez valami... Valami válfalnak az elődje akar lenni. Különböző bástyákkal. Ja, tényleg. Ó, oh, baszki! Na, ezt megérdemelted, mi? Ez nem kicsit. Fogd be! Jó, akkor nem. Mindjárt éjszaka, te meg ott kuksolsz lent a lukban. Gratulálok. Mit is vártam én? Mit vártam? Ó, ez milyen jó fal. Az jó néz ki. Akkor vett fel, hogy én megyek. Sárga wood fal. Tök jó fal. Megvan a kiállat. Hát elcsesztél vele egy fél órát. Mi? Két perc volt, hogyha nem tévedek. Na, ennek nem tetszik ez a fal. A sárga. Tetszik a sárga fal, akkor csinálj sárga falat. A piszkos fal kockával emlékeztek. Hát... Ha bár az, szerintem. Tök jó, hogy visszahallgatok. Vissza. Tiéd nem, de az enyémét hallom. Én is visszahallom néha. Ja, de te megérdemled. Mert te megérdemled. De én nem érdemlem meg, hogy visszahalljam magamat. Az Istenből nem kell többször hallani. Isten a szavát. Ma itt kezdődnek a problémák. Tudom, hogy normális vagy és a hangok is megmondták, de... Hangok szerint meg vagy ki az Isten. Igen, Chuck Norris. Chuck Norris az Isten, így van.
Persze, itt a kanyonvidéken senki sem el házat építeni. Kanyonon nem épít senki, mert veszélyes. Senki dehogy veszélyes. De veszélyes. Legyél akkor egy-kettő idióta. Igen. És le is gyilkolnak.